Sziasztok! Ecuador kétségkívül egy csodálatos ország. Ez az a hely, ahol egymást érik a gyönyörűbbnél gyönyörűbb tájak. Van itt minden. Síkságok, hegyek, esőerdők, felhőerdők, számtalan vízesés, folyók és patakok, incsiklandó gyümölcsök, különleges állat- és növényfajok, óceán homokos parttal, kedves és barátságos emberek. A világ, amiben élünk, duális, és az ellentétek váltakozása tartja mozgásban és élteti. Az egyszerűség kedvéért mondhatjuk úgy is, hogy minden éremnek két oldala van, így a mai videóban Ecuador negatív aspektusairól fogok nektek beszélni. Természetesen mindez az én egyéni, szubjektív véleményem, de azt gondolom, hogy Ecuador talán nem való mindenkinek, és nem is minden élethelyzetben. 10 plusz 1 pontba szedtem nektek össze, hogy miért gondolom így, és azt is, hogy ezeket a negatívumokat hogyan lehet valamennyire kompenzálni. Első, a nyelvi nehézségek. Ecuador hivatalos nyelve a spanyol, illetve sokan beszélik még a quechuát. A legtöbb helyi lakos nem beszél más idegen nyelveken. Tehát a boltokban, éttermekben, közlekedésnél vagy akár szállásfoglalásnál is ez problémás lehet. Szóval mielőtt ide utazol, érdemes lehet egy kicsit spanyolul tanulni, hogy az embernek legyen egy kis szókincse. És letölteni offline módban a telefonodra a Google fordítót spanyol nyelven is, mert nagyon nagy segítség lehet. Második, az éghajlat. Ahogy azt már több korábbi videómban is említettem, Ecuador 3-szor akkora, mint Magyarország, és 17 mikroklímája van. Ez azt jelenti a gyakorlatban, hogy ha utazni szeretnél az országon belül, lehet, hogy egy trópusi részre érkezel, ahol közel 40 fok van, és aztán átbuszozol egy másik helyre, ahol 15-20 fok lesz. És még az is előfordulhat, hogy magaslati levegő vesz majd körül, ami bizonyos embereknél tüneteket is okozhat. Szóval az utazás előtt érdemes tájékozódni és tudatában lenni annak, hová készül az ember. És utána járni, hogy a meglátogatni kívánt területen épp akkor milyen évszak van. Ebből a szempontból is jól jöhet némi előretervezés az utazás előtt, mert csak hogy egy dolgot említsek, például ha Ecuadorban szeretnél ruhát venni, az valószínűleg nagyon drága lesz és rossz minőségű. Harmadik, a belföldi utazás. Ecuadorban az országon belül csak busszal vagy autóval tudsz utazni. Van vonat is, de az inkább afféle úri-muri, mert nagyon drága és az útvonalak turista látványosságokra és élményvonatozásra vannak kiépítve, nem pedig valós közlekedésre. A busz, ha bár nagyon olcsó és kényelmes, a nagy távolságok miatt megterhelő lehet 6, 8, 12, 16 órákat utazni úgy, hogy nem garantált, hogy fogsz tudni bárhol is vécére menni az út során. Éjszaka például nem igazán szoktak megállni a buszok, ha csak le nem intik őket, de egy napközbeni hosszabb járat esetén elég nagy a valószínűsége, hogy meg fog állni legalább egyszer. Viszont ha leszállsz, nagyon kell figyelni és jelezni a sofőrnek, hogy te elmentél vécére, mert simán otthagynak, ha nem sietsz. Többek között ezért is praktikusabb és biztonságosabb, ha nem egyedül utazol. Ezek mellett egyéb kellemetlenséget okozhat még, hogy hiába van menetidő, sosem lehet teljesen biztos benne az ember, hogy jönni fog-e a busz, és mikor indul, és mennyi idő alatt ér oda, ahová megy. Továbbá a busz útközben bárhol megállhat, mert le lehet inteni, és fel és leszállni róla, ahol csak az ember szeretne. Ezért egy busszal a késés, a pontosság és a hamarabb érkezés is benne van a pakliban. A városokon belül általában vannak helyi buszjáratok, amik nem túl komfortosak, és kisebb településeken az is előfordulhat, hogy nincs, vagy csak napi 2 alkalommal jár a busz. Viszont taxi biztosan mindenhol lesz, és általában nagyon olcsó. Ecuadorban a rossz útminőség vagy annak hiánya miatt a legtöbb helyen ilyen nagy platós autók a taxik. Szerencsére én csak ritkán találkoztam ezzel a jelenséggel, de előfordulhat, hogyha egy dörzsöltebb taxisofőr mellé ül be az ember, aki látva, hogy turista vagy, megpróbál többszörös árat kérni. Szóval ebben az esetben is érdemes előre tájékozódni az árakról, és mielőtt beülsz a taxiba, megbeszélni a költségeket a sofőrrel. Itt is előnyha többen vagytok, egyrészt a biztonság miatt, másrészt az anyagiak is többfelé osztódnak. Negyedik, természeti katasztrófák. Ecuadorban elég gyakori jelenség a földrengés, extrém esőzések és áradások, földcsúszamlás, illetve vulkánkitörések. Ez az ország elég nagy, és persze van, aki szerencsés, így soha nem tapasztalja ezek közül egyiket sem a saját bőrén, de azért fő az elővigyázatosság. Én úgy érzékeltem, hogy ezekre az eseményekre nincsenek központilag annyira alaposan felkészülve.
Ezen a téren is talán úgy lehet leginkább megelőzni a bajt, ha az ember utazás előtt tájékozódik, hogy hová is megy, és milyen természeti csapásokra lehet számítani arrafelé. Illetve aktív vulkán esetén vannak előrejelzések az aktivitás és a várható kitöréssel kapcsolatban. Ezeket általában figyelik és lezárják az adott területet, főleg ha turisták is látogatják a helyszínt. 5. Közbiztonság. Habár az én személyes tapasztalataim szerint az ekvadori emberek többsége nagyon kedves és tisztelettudó, mégis mindenhol a világon előfordulnak olyan személyek is, akik nem tisztelnek másokat. Ecuadorban bárki indok és igazolás nélkül bemehet egy boltba és vehet magának fegyvert, és ezzel sajnos vannak, akik visszaélnek. Sajnos mindegy, hogy egy nagyvárosban, egy kis faluban, a dzsungelben, vagy a világ végén egy békésebbnek és biztonságosabbnak tűnő helyen vagy. Dél-Amerikában egyszerűen benne van a pakliban, hogy megtörténhet, hogy kirabolnak, vagy akár sajnos még ennél rosszabb is megeshet. Velem szerencsére nem történt ilyen esemény, de Ecuador különböző részein több barátomat és ismerősömet kirabolták már fegyveres banditák. Hogy tudod ezt elkerülni? Nehéz kérdés, és nem is érzem feljogosítva magam, hogy ebben a témában okoskodjak. De ha valamit javasolhatok, akkor az az, hogy ebben az esetben is utazás előtt tájékozol, hogy mennyire biztonságos a közeg, ahová utazni készülsz, és próbálj egy kicsit ne csak a saját szemszögedből gondolkodni, hanem olyan emberekéből is, akik kirabolnak másokat, illetve hallgass a megérzéseidre. 6. Egészségügy. Én úgy láttam, hogy nincs elég kapacitás az állami egészségügyben, bár néhány dolog, például laborvizsgálat nagyon-nagyon gyorsan és gördülékenyen megy, viszont a kórházakban hosszú várakozási idő van és kicsit káosz az egész. A nagyobb és több kisebb városban is vannak jól felszerelt magánkórházak, ahol fizetni kell a szolgáltatásokért, amik egyébként sokkal olcsóbbak, mint Magyarországon. Viszont ha az ember nagyon vidéken él, akkor sok esetben a szerencsém múlik, ha baleset éri, vagy valami történik, hogy van-e, aki beviszi valamelyik kórházba, mert a mentő nem valószínű, hogy el fog érte menni. Szerencse a szerencsétlenségben, hogy az emberek ezt tudják és segítenek egymásnak. 7. Rendőri jelenlét. A nagyobb városokban jellemzően tüntetéseknél kb. Annyi rendőrt kiküldenek, ami majdnem duplája a tüntetőknek. De egyébként nem igazán lehet velük találkozni. És én úgy láttam, hogy a hétköznapi ember a saját életében és problémáiban nem nagyon számíthat a támogató rendőri jelenlétre. Közvetve mások tapasztalatai által több rablás és bántalmazás tanúja voltam, de azon kívül, hogy a rendőrök meghallgatták a történteket, egyik esetben sem volt jelentőséggel bíró nyomozás. Sőt, a sorozatos vilkabambai rablások időszakában a helyi rendőrség, aki 5 főből állt és nem volt autójuk sem, konkrétan korondokkal barikádozták el a rendőrség épületét. 8. Ecuador olcsó és drága. Most biztos felteszitek magatokban a kérdést, hogy mégis hogy lehet olcsó és drága egyszerre. Nos úgy, hogy a piacon vásárolható zöldségek és gyümölcsök ára tényleg nagyon-nagyon pénztárcabarát. Az utazás szintén olcsó, és szállásokat is lehet találni nagyon jó áron. Főleg, hogyha többen utaztok egyszerre. Az éttermek pedig jelentősen kedvezőbb árakat kínálnak, mint Magyarországon. Viszont az elektronikai cikkek, ruhák és cipők nagyon-nagyon drágák. Jelentősen drágábbak, mint Magyarországon, és kifejezetten rossz és gyenge minőségűek. A nagyobb boltokban és szupermarketekben az élelmiszerárak közelítenek a magyar árakhoz, vagyis nagyon picit olcsóbbak. Jellemzően a piacon is vagy a taxiban, ha az ember nem tudja, minek mennyi az értéke, simán elkérik a valós ár többszörösét. Persze az is jelentősen olcsóbb az otthoni árakhoz képest. Szerintem fontos megemlíteni azt is, hogy itt is a piacon vásárolt ételek sokkal finomabbak és ízletesebbek, mint a nagyboltokban vásárolt ipari élelmiszerek. Tehát azt hiszem, ebben az esetben is mondhatjuk, hogy a kulcs a tervezés és az előre tájékozódás. 9. Korrupció és drogok. Többször szembesültem vele, és nagyon fájó volt látni és hallani a történeteket arról, hogy az arany és egyéb fénybányászatok miatt miként teszik tönkre a természetet. Hegyeket bontanak le, folyókat tesznek élettelenné és szennyezetté, erdőket pusztítanak el. Hivatalosan nem lehetne, tehát teljesen illegális, mindenki tudja, és mivel mindenkit, aki beleszólhatna, azt lefizetik, ezért az emberek szemet hunynak. Ecuador bizonyos területein komoly problémákat okoznak a drogkereskedők és a bandaháborúk, gyakoriak a fegyveres összetűzések. Tehát ha biztonságban szeretné magát tudni az ember, akkor ez egy újabb indok az utazás előtti tájékozódásra. 10. Kulturális különbségek. Az ekvadori emberek nagyon jelentős része keresztény, de sok szokásban még mindig intenzíven jelen vannak a régi hagyományok. Mondjuk én ezt egy kifejezetten pozitív dolognak tartom. Ahogy azt az ekvadori ünnepekről szóló videómban is láthattátok, mindez lehet nagyon érdekes, de ijesztő vagy akár zavaró is egy európai ember számára.
néha lehet túl sok, túl hangos vagy túl intenzív. Számítani kell rá, hogy itt teljesen más ízvilágú ételek vannak, mint otthon. Legyen szó gyümölcsökről, vagy főtételekről egy étteremben, vagy bizonyos zöldségekről. Nem mindenkinek, de általában az emberek többségének, ha ilyen távoli országba utazik, akkor idő kell, hogy megszokja ezeket az újdonságokat. Az új ízeket, baktériumokat, levegőt. Van, akinek a szervezete ezt nagyon nehezen viseli, és van, aki szinte meg sem érzi. +1. A veszélyes és kellemetlen rovarok és állatok. Ekvádoron belül, ahol van víz, folyó, patak, óceán, biztos, hogy lesz sok-sok szúnyog és moszkító, tehát erre lélekben és talán máshogy is érdemes felkészülni. Jó hír, hogyha valaki hosszabb időt tölt Ekvádorban, akkor egy idő után hozzászokik a csípésekhez a test, és ha bár ugyanúgy megcsípnek, már nem fog viszketni és fájni sem. A városokban és az emberek közelében úgy általánosságban nagyon ritkán fordulnak elő veszélyes rovarok vagy állatok. Kukarádzsák, ami egy hatalmas csótány, viszont annál gyakrabban. De tőlük szerencsére nem kell félni, viszont ha előhagyod az ételet, biztos, hogy megdésmálják. Tudnak ugyan csípni, de ha az ember nem bántja őket, akkor békés rovarok. Vannak kígyók, amiknek halálos lehet a marása, de a kórházakban van ellenszer, már ha időben odaér az ember. Vannak kisebb és nagyobb rovarok, pókok és hangyák, amik megcsíphetnek, és azon kívül, hogy nagyon-nagyon fájhat, akár napokig vagy hetekig is, nem okoz hosszú távon maradandó problémát. Vannak ijesztőnek tűnő, mégis teljesen ártalmatlan lények, mint itt ez a lábatlan gyík, és sok különleges és veszélytelen teremtmény. Illetve vannak még olyan rovarok és vérszívók, amik a csípéssel belepetéznek az ember bőre alá, vagy betegségeket terjesztenek. De ha az ember időben orvoshoz megy, akkor ezek is orvosolhatóak. A dzsungelben a felsoroltak mellett találkozhatunk még nagymacskákkal, mérgező békákkal, anakondával és egyéb veszélyes kígyókkal, a vizekben piranyákkal és kajmánokkal. Tudom, hogy ezek mind nagyon-nagyon ijesztőnek hangozhatnak, és talán kicsit megnyugtató, ha azt mondom, hogy a felsoroltak csak lehetséges veszélyforrások, és nagyobb a valószínűsége, hogy senki nem fog velük találkozni. De azért az a biztos, ha az ember tudja, mi lehet a pakliban, és felkészül. Ha néztétek a korábbi videóimat, akkor tudjátok, hogy egy ideig szó szerint a dzsungel mellett éltem egy olyan házban, ahová bármilyen állat vagy rovar könnyedén bejutott. És azon kívül, hogy nagyon kellemetlen és fájdalmas volt, amikor begyulladtak a moszkító csípéseim, nem történt semmi baj. Bízom benne, hogy érdekesnek találtátok ezt a mai videót is, és ha van kedvetek, írjátok meg kommentben, hogy a most felsorolt dolgok ellenére ti szívesen utaznátok-e Ekvádorba. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, kívánom, hogy legyenek örömteli napjaitok, és találkozunk hétfőn. Sziasztok!